Miközben a római seregek kívülről vették körül Jeruzsálemet, valami még pusztítóbb növekedett a városon belül. A 70. esztendőben a Szent Város kijárat nélküli börtönné vált. Az emberek nem csak a katonák ellen küzdöttek, hanem az éhség, a félelem és a lehetetlen döntések ellen is. A történelmi feljegyzések olyan heves jeleneteket írnak le, amelyeket sokan inkább meg sem említenek. Ez nem csupán katonai ostrom volt. A bibliai és az emberi történelem egyik legsötétebb pillanata volt. Amennyiben kedveli a történelmi tartalmakat, melyek feltárják, mi történt valójában az ismert történetek mögött, iratkozzon fel a csatornára és aktiválja a harangot a következő videók megtekintéséhez. Készüljön fel, mert amit Jeruzsálem falain belül fel fog fedezni, teljesen megváltoztathatja látásmódját erről az eseményről. Jeruzsálem ostroma a 70. esztendőben az éhínség, mely felfalta a Szent Várost 70. esztendő, április. Több mint 1 millió ember ébred Jeruzsálemben anélkül, hogy tudnák, többségük nem fogja megérni a következő őszt. Odakint 4 római légió fejezi be a város minden kijáratának körülzárását. Odabent 3 zsidó frakció harcol egymással, miközben az ellenség figyel. A pászkának ünnepnek kellene lennie. Csapdává vált. A következő 5 hónapban a Szent Város a szenvedés olyan fokát fogja megismerni, amely dacol az emberi képzelettel. Ahhoz, hogy megértsük, hogyan jutott Jeruzsálem idáig, néhány évtizedet vissza kell tekintenünk. Júdea Krisztus előtt 63 óta élt római uralom alatt, amikor Pompeius hadvezér megszállta a templomot és belépett a szentek szentjébe. Több mint 130 évnyi megszállás volt ez. Folyamatos megaláztatásoké. Adóké, melyek egész családokat véreztettek ki. Római prokuratoroké, akik a zsidó vallást barbár babonaként kezelték. Pontius Pilatus évtizedekkel korábban zavargásokat váltott ki azzal, hogy a császár képmásait helyezte el Jeruzsálemben. Caligula majdnem háborút okozott, amikor megpróbálta saját szobrát felállítani a templomban. A feszültség nem volt újdonság. Ez volt a levegő, amit mindenki belélegzett. Maga a város az ókori világ egyik leglenyűgözőbb helye volt. Heródes temploma fehér márvány és aranyhegyként uralta a városképet. A zarándokok, akik először érkeztek, gyakran sírva fakadtak pompájának láttán. A falak több mint 5 kilométer hosszan húzódtak. Őrtornyok tarkították a látóhatárt. Fényűző paloták foglalták el a felsővárost, ahol a papi arisztokrácia mozaikpadlós és fűtött fürdős kúriákban élt. Az alsóvárosban kézművesek, kereskedők és munkások zsúfolódtak össze szerény házakban. A piac nyüzsgött az egész Mediterráneumból érkező áruktól. Jeruzsálem nem csak vallási központ volt. Virágzó, büszke, látszólag legyőzhetetlen metropolisz volt. Krisztus után 66-ban a feszültség robbant. Cassius Florus prokurator kifosztotta a templom kincstárát, arra hivatkozva, hogy Rómának szüksége van a pénzre. 17 aranytalentumot ragadtak el a szent kincstárból. Amikor a zsidók tiltakoztak, csapatait a polgári lakosságra szabadította. Férfiakat, nőket és gyermekeket mészároltak le az utcákon. Zsidó származású római polgárokat feszítettek keresztre, ami olyan megaláztatás volt, amelyet elvileg Róma még saját polgáraira sem mérhetett volna ki. Több mint 3600 ember halt meg abban az első összecsapásban. Az ezt követő lázadás nem fanatikusok hirtelen felindulása volt. Válasz volt egy szisztematikus brutalitásra, amely átlépett minden elviselhető határt. A lázadók kezdetben meglepő győzelmeket arattak. Kiűzték a római helyőrséget Jeruzsálemből. Az Antónia erődöt, amely közvetlenül a templom mellett állt a lakosság szemmel tartására, elfoglalták és lerombolták. Legyőztek egy egész légiót, melyet Szíria kormányzója, Cestius Gallus vezetett, aki mintegy 6000 katonát veszített, és kénytelen volt hátrahagyni ostromgépeit a Bét-Horon szoroson át való szégyenteljes menekülés során. A zsidók zsákmányul ejtették a légió sasát, egy római egység legszentebb zselképét. Egy rövid pillanatig úgy tűnt, Dávid újra legyőzheti Góliátot. De Róma nem Góliát volt. Róma olyas valami volt, amit az ókori világ még soha nem látott, egy katonai gépezet, amely képes volt elviselni a vereségeket és erősebben, mindig erősebben visszatérni. Nero császár legjobb hadvezérét, Vespasianust küldte egy 60 000 fős sereggel. A visszahódítás északon, Galileában kezdődött. Várost város után foglaltak vissza kiszámított brutalitással.
Jótapata 47 napig állt ellen, mielőtt elesett. Amikor a rómaiak végül bevonultak, 40 000 halottat találtak. A túlélőket rabszolgaságba vetették vagy kivégezték. Gyermekeket adtak el Szíria piacain. Nőket osztottak szét a katonák között zsákmányként. A foglyok között volt egy Jószéfben Matityahu nevű zsidó parancsnok, aki később Flavius Josephus néven vált ismertté, a történész, aki feljegyezte mindazt, ami ezután történt. Átállt az oldalukra. A rómaiak tolmácsa és tanácsadója lett. Sokan árulónak tartották. De írásai nélkül szinte semmit sem tudnánk arról, mi történt Jeruzsálem falai között. Gádara elesett. Jerikót elfoglalták. A Holt-tenger partjait végig söpörték. A menekültek Jeruzsálembe menekültek, csak azt víve magukkal, amit tudtak. A szent város megtelt otthontalanokkal, sebesültekkel, családokkal, akik mindenüket elveszítették. A normál esetben talán 80 000 fős lakosság ennek többszörösére duzzadt. Minden ház több családnak adott otthont. Sátrakat vertek minden üres helyen. Az erőforrásokra nehezedő nyomás már az ostrom kezdete előtt óriási volt. A hadjárat szisztematikusan haladt előre, amikor Nero meghalt, és Róma polgárháborúba süllyedt. Egyetlen év alatt 4 császár követte egymást, Galba, Otto, Vitellius és végül Vespasianus. Az úgynevezett 4 császár éve megmutatta a római hatalom törékenységét, de regenerációs képességét is. Vespasianus meglátta a lehetőséget, és saját légiói keleten császárrá kikiáltották. Rómába indult, a háború vezetését fiára, Titusra bízva. Az ifjú hadvezér 30 év körüli volt. Ambiciózus volt, hozzáértő, és elszánt, hogy bebizonyítsa, méltó apja bizalmára. Jeruzsálem volt a végső próbája. És nem állt szándékában elbukni. Titus a 70. esztendő tavaszán érkezett Jeruzsálem falai alá 4 teljes légióval, az 5. Macedonicával, a 10. Fretensisszel, a 12. Fulminatával és a 15. Apollinarisszal. A 12. különleges megaláztatást hordozott. Ez volt az a légió, amelyet Cestius Gallus vezetett, ugyanaz, amely elveszítette Sasát a béthoroni katasztrofális visszavonuláskor. Emberei bosszúra szomjaztak. A segédcsapatokkal, lovassággal és mérnökökkel együtt Titus serege 70-80 000 főt számlált. Ez elsöprő erő volt, a legnagyobb katonai koncentráció, amit a régió valaha látott. De Jeruzsálem nem volt hétköznapi város. Gondoljon bele abba a komplexitásba, amivel Titus szembenézett. Jeruzsálemnek 3 koncentrikus fala volt, melyek a város különböző részeit védték. A legkülső, melyet Agrippa építtetett alig néhány évtizeddel korábban, 90 toronnyal rendelkezett, és az északi új negyedeket védte. A középső fal még régebbi és vastagabb volt, az alsóvárost védelmezte. A belső fal pedig a Szent Magot óvta, beleértve az Antónia erődöt és magát a templomot. A templom maga erőd volt az erődben, saját falai néhol a 40 méteres magasságot is elérték. Minden réteget külön-külön kellett meghódítani. Minden előrehaladás brutális városi harcot jelentett, utcáról utcára, házról házra, lépcsőről lépcsőre. De Titus legnagyobb problémája nem a falakon kívül volt, hanem azokon belül. Jeruzsálem polgárháborús hadszíntérré változott. 3 frakció vetélkedett a város feletti uralomért öngyilkos hévvel. Giszkalai János vezette a zelótákat, és mintegy 6000 emberrel foglalta el a templomot. Galileából menekült el, miután szülővárosa elesett, megfogadva, hogy a végsőkig folytatja a harcot. Simon bar Giora a felsővárost és az alsóváros nagy részét uralta szikáriusaival, mintegy 15 000 harcossal, akik abszolút brutalitásukról voltak ismertek. Eleázár ben Simon egy harmadik, kisebb csoportot vezetett, amely a templom belső udvarát, a legszentebb helyet foglalta el körülbelül 2400 elit harcossal. Ezek a vezérek jobban gyűlölték egymást, mint Rómát. Miközben a légiók odakint felsorakoztak, a zsidók odabent zsidókat öltek. Hogyan képes 3 sereg harcolni egymással egy halálos ellenség által körülzárt városban? A válasz feltárja azt az őrületet, amely hatalmába kerítette Jeruzsálemet. Giszkalai János zarándoknak álcázott embereket küldött, hogy épüljenek be Eleázár csoportjába a Pászka idején. Az ünnepségek közepette, miközben a bárányokat áldozták fel az oltáron, előrántották a ruhájuk alá rejtett fegyvereket, és lemészárolták ellenfeleiket a templom belsejében.
Emberi vér folyt a szent köveken. Testek hullottak az áldozati oltárok mellé, ahol a papok még próbálták befejezni a rituálékat. A két csoport János parancsnoksága alatt egyesült, de a Simon csoportja elleni erőszak nem szűnt meg. Gondolja meg, mit jelentett ez a polgári lakosság számára. Az egyik negyedből a másikba való átkelés a halált jelenthette. Aki a János által ellenőrzött területen élt, azt Simon ellenségként kezelte. Aki próbált semleges maradni, minden oldal számára gyanús volt. Családokat szakítottak szét a harcvonalak. Nemzedékek óta együtt élő szomszédok váltak halálos ellenséggé attól függően, melyik frakció uralta az utcájukat. És ekkor jött a döntés, amely mindenki sorsát megpecsételte. Simon bar Giora ellenőrizte a város magtárait, azokat a hatalmas föld alatti raktárakat, ahol évekig elegendő gabonát halmoztak fel. Jeruzsálem felkészült a hosszantartó ostromok ellenállására. Ez a tanulság évszázadok történelméből származott. Giszkolai János úgy döntött, nem engedheti meg, hogy riválisa birtokolja ezt a stratégiai előnyt. A hadtörténelem egyik legkatasztrofálisabb döntéseként a zelóták felgyújtották Jeruzsálem gabonaraktárait. Évekig elegendő készletet égettek el. Búzahegyek váltak hamuvá néhány óra alatt. Az eljövendő éhínség nem csupán a római ostrom eredménye volt. A testvérgyilkos háború közvetlen következménye volt. A városvédői maguk pusztították el a hosszas ellenállás egyetlen reményét. Mérje fel, mit jelent ez? Több mint 1 millió ember rekedt a falak között. A Pászkára érkezett zarándokok nem tudtak távozni, mielőtt az ostromgyűrű bezárult. Júdea egész területéről menekültek kerestek oltalmat a Szent Városban. Egész családok, idősek, gyermekek, csecsemők, betegek, nyomorékok, várandós nők. Emberek, akiknek semmi közük nem volt a lázadáshoz, akik csak békében akarták élni az életüket. És most, a rivális frakciók közötti hatalmi harc miatt, az élelem, amely fenntarthatta volna őket, hamuvá vált, melyet a szél hordott szét a kárhozott város felett. Titus módszeresen kezdte meg az ostromműveleteket. A rómaiak a városok ostromlásának mesterei voltak. Nemzedékek tapasztalata csiszolta technikáikat a tökére. Először minden égtáj felé megerősített tábort építettek, teljesen körülzárva a várost. Ezután mérnökeik földből és fából rámpákat kezdtek emelni, hogy az ostromgépeket a falakhoz közelítsék. Több ezer fát vágtak ki a környező dombokon. Évszázados olajfákat, melyek nemzedékeket tápláltak, döntöttek ki az ostromplatformok építéséhez. Jeruzsálem zöld környezete néhány hét alatt sivataggá változott. Ostromtornyok, némelyik több mint 25 méter magas, vaslemezekkel borítva a tűz és a kövek ellen, lehetővé tették az íjászoknak és tüzéreknek, hogy közvetlenül a falakon lévő védőkre lőjenek. Minden torony akár 200 embert is hordozhatott. Több mint 5000 kg-os kosokat, 3 kifejlett elefánt súlyát függesztettek faszerkezetekre, és nedves bőrrel vonták be őket a tűz ellen. E kosok falakat sújtó dübörgése éjjel-nappal visszhangzott a városban, a pusztítás soha meg nem szűnő szívveréseként. Az első fal 15 napnyi heves harc után elesett. A rómaiak rést ütöttek és katonákat zúdítottak be. A harc ádáz volt, kézitusa a szűk utcákban, de a római fegyelem győzedelmeskedett. A második fal további 5 napig állt ellen. Minden előrenyomulásnál a védők a következő védelmi vonalra hátráltak, de a tér szűkült. És az élelem még gyorsabban fogyott. Figyelje meg, mi kezd történni a városon belül a hetek múlásával. Az ostrom első heteiben az árak abszurd módon az egekbe szöktek. Egy véka búza, amely normálisan néhány érmébe került, vagyonokat ért. Később a pénz teljesen elveszítette értelmét. Családok nemzedékeken át öröklődő ékszereket, finom ruhákat, bútorokat, bármit elcseréltek egy marék gabonáért. Amikor a rendes élelem elfogyott, az emberek olyasmit kezdtek enni, amihez soha nem gondolták volna, hogy hozzáérnek. Cipők és övek bőrét főzték órákig, amíg elég puha nem lett a rágáshoz. Szénáért és szalmáért erőszakkal küzdöttek. Állati ürülékben kutattak meg nem emésztett magvak után. Titus ekkor megépítette végső fegyverét. Elrendelte egy körülkerítő fal, circumvallatio építését, egy teljes falat Jeruzsálem körül, amely megakadályozott minden szökést vagy utánpótlást. Katonái ezt a monumentális művet mindössze 3 nap alatt fejezték be. 7,5 kilométernyi fal, 13 őrtoronnyal tarkítva, lezárva a várost, mint egy sírt.
Ettől a pillanattól kezdve semmi sem jutott be és semmi sem jutott ki. Az éhség már nem nyomás volt, hanem halálos ítélet. Flavius Josephus olyan jeleneteket ír le, amelyek dacolnak az emberi felfogóképességgel. Fegyveres fiatalok bandái, sokan még kamaszok, házakba törtek berejtett élelem után kutatva. Ha egy ajtó zárva volt, az annak a jele volt, hogy odabent van valami. Egész családokat kínoztak meg, hogy felfedjék a rejtek helyeket. Gyermekeket lógattak fel a lábuknál fogva és vertek meg, amíg a szülők be nem vallották, hová rejtették utolsó tartalékaikat. Azokat, akik az utcán bármit rágtak, megtámadták és hánytatásra kényszerítették, hogy mások megvizsgálhassák, mit nyeltek le. A bizalmatlanság abszolúttá vált. Szülők rejtették el az ételt gyermekeik elől. Gyermekek loptak idős szüleiktől. Férjek gyanakodtak feleségeikre. Nemzedékek óta tartó kötelékek bomlottak fel hetek alatt. A halottak olyan számban kezdtek felhalmozódni, amit lehetetlen volt feldolgozni. Már nem volt erő a méltó eltemetésükhöz. Kezdetben próbálták betartani a zsidó temetési rituálékat. Később egyszerűen üres házakba dobálták a testeket és bezárták az ajtókat. Amikor a házak megteltek, a testeket a falakról vetették le az alant fekvő völgybe. A rómaiak több mint 600 000 holttestet számoltak össze, melyeket csupán 2 kapun keresztül dobtak ki az ostrom alatt. A városon belüli halottak száma elérhette a több százezret, mielőtt egyetlen római katona is belépett volna. Titus próbálta felgyorsítani a pszichológiai folyamatot. Elrendelte, hogy minden falakon kívül elfogott foglyot feszítsenek keresztre a védők szeme láttára. Naponta 500 embert szegeztek keresztre. A római katonák, megunva az ismétlődést, különböző pózokat találtak ki makaber szórakozásként, egymással versengve a groteszkebb elrendezésekért. Hamarosan nem volt elég fa a keresztekhez, sem hely az elhelyezésükhöz. Jeruzsálem környéke haldokló testek erdejévé változott, melyek a nap alatt nyögtek, és ragadozó madarak falták őket még élve. Néhányan éjszaka próbáltak menekülni, a völgyekben kúszva bármilyen ehető dolog után kutatva. Gyökerek, fű, bármi. Sokan római fogságba estek. Elterjedt a hír, hogy a zsidók aranyat és ékszereket nyelnek le szökés előtt, hogy vagyont csempészenek ki a városból. A római segédcsapatokban szolgáló szír és arab katonák, népek, akiknek saját történelmi sérelmeik voltak a zsidókkal szemben, elkezdték felvágni a menekültek testét még életükben, kincsek után kutatva a beleikben. Egyetlen éjszaka alatt 2000 embert beleztek ki. Titus megtiltotta a gyakorlatot, amikor tudomást szerzett róla, halállal fenyegetve minden katonát, aki megismétli, de a kár már megtörtént. Ezután kevesen mertek menekülni. Az éhínség az ostrom 5. hónapjában érte el legszélsőségesebb pontját. Amit Josephus ezután beszél el, ő maga is habozott leírni, félve, hogy a jövő nemzedékei nem hiszik el, vagy a zsidók ellenségei rágalmazásra használják fel a beszámolót. Egy Mária nevű asszony, Eleázár leánya, Peri vidékének gazdag és tiszteletreméltó családjából, az ostrom alatt mindenét elveszítette. A fosztogatók többször is elvitték utolsó tartalékait. Valahányszor szerzett valamit, újra kirabolták. Az éhségtől és az abszolút kétségbeeséstől megőrülve olyat tett, amilyen napok borzalmának jelképévé vált. Megölte saját szopós gyermekét, testének felét megsütötte és megette. Amikor a rablók visszatértek az étel szagára, felajánlotta nekik a másik felét, mondván, hogy a legjobb részt nekik tartogatta. Még azok a háborútól elállatiasodott férfiak is visszariadtak a borzalomtól. A történet tűzként terjedt a városban. Eljutott Titus fülébe is. A római hadvezér kijelentette, hogy a rómaiak nem tehetők felelőssé ezért. A zsidók önmaguk ellenségeivé váltak. Isten egyértelműen elhagyta őket. A háború számára most már az irgalom kérdése volt. Minél gyorsabban véget ér, annál kevesebb lesz a szenvedés. A védők azonban folytatták a harcot. Ez érthetetlennek tűnhet. Miért álltak ellen, amikor a helyzet oly egyértelműen vesztett volt? A válasz olyasmiben rejlik, amit Róma soha nem értett meg teljesen, az isteni beavatkozásba vetett abszolút hitben. Sokan őszintén hitték, hogy Isten az utolsó pillanatban megmenti Jeruzsálemet, ahogy oly sokszor tette korábban. Amikor az asszírok körülvették a várost Ezékiás idejében 185 000 fős sereggel, az Úr angyala egyetlen éjszaka alatt elpusztította az egész tábort.
Szanhérib király megalázva tért vissza Ninivébe anélkül, hogy egyetlen nyilat is kilőtt volna a falakra. Amikor lehetetlennek tűnt, Isten beavatkozott. Mindig így volt. Miért lenne most másképp? Hamis próféták kétségbeesetten táplálták ezt a reményt. Az ostrom utolsó napjaiig férfiak hirdettek látomásokat a közeli szabadulásról. Éhező tömegek gyűltek össze a templom udvarán, várva a csodát, amely soha nem jött el. 6000 ember, köztük nők és gyermekek, kerestek menedéket a templom egyik fedett galériájában, hívén, hogy angyalok fogják megvédeni őket. A rómaiak felgyújtották az építményt. A lángok percek alatt emésztették fel az évszázados fát. Az égve haldoklók sikolyai bejárták az egész várost. Senki sem maradt életben. A templomért vívott csata volt az egész ostrom legádázabb küzdelme. A védők tudták, hogy ha a templom elesik, minden elveszett. Nem csak a háború. Maga a zsidó identitás. A hely, ahol Isten lakozott a földön. Az abszolút kétségbeesés energiájával harcoltak, olyan ferocitással, amely még a veterán rómaiakat is meglepte. A rómaiak méterről méterre haladtak, minden rohamnál férfiak százait veszítve. Minden elfoglalt udvar napokig tartó harcba került. Titus meg akarta őrizni a templomot. Az ókori világ egyik csodája volt, és úgy képzelte, trófeaként mutatja be Rómának, bizonyítva dicsőségét. De a csata kicsúszott az ellenőrzés alól. Áv hónap 9. napján, a zsidó naptár szerint, egy római katona fáklyát dobott be a templom egyik oldalsó ablakán. Egyesek szerint baleset volt. Mások szerint titkos parancs. Józsefus ragaszkodik hozzá, hogy Titus próbálta eloltani a lángokat. De a tűz ijesztő sebességgel terjedt. A szentély hímzett függönyei, melyeket arany és bíborszálakkal szőttek, üzemanyagként táplálták a lángokat. A libanoni cédrusfa, amely évszázadok óta borította a belső falakat, szalmaként égett. Az arany, amely szinte minden felületet díszített, megolvadt és fényes folyókként folyt a kövek közé. Heródes templomának felépítése több mint 80 évig tartott, és még mindig nem volt teljesen kész. 10 000 munkás dolgozott a főbb szerkezeteken évtizedeken át. 1000 papot képeztek ki speciálisan kőművesnek és ácsnak, hogy csak felszentelt kezek érintsék a legszentebb területeket. Az eredményt az ókori világ egyik legpompásabb építményének tartották. Az alapzat egyes kövei több mint 500 tonnát nyomtak, 50 teli autóbusz súlyát. A királyi csarnok oszlopai majdnem 40 méter magasak voltak, olyan vastagok, hogy 3 ember nem tudta átölelni őket. Tacitus római történész azt írta, hogy a templom mérhetetlen gazdagságú volt. Idősebb Plinius a nap alatt látott legfigyelemre méltóbb épületnek nevezte. Mindezt órák alatt emésztette fel a tűz. A csatától és a rengeteg arany látványától megvadult római katonák figyelmen kívül hagyták Titus parancsait, és kifosztották, amit tudtak. A papokat, akik próbálták védeni a szent tárgyakat, ott ölték meg, ahol álltak, testük a kincsekre hullott, melyeket menteni próbáltak. Az évszázadok alatt felhalmozott kincsek, távoli földek királyainak és császárénak felajánlásai névtelen legionáriusok zsebeiben tűntek el. Ami nem fért a zsákokba, azt vakdüvel pusztították el. Az oltárt, ahol nemzedékek mutattak be áldozatot, utoljára emberi vér borította be, nem bárányoké, hanem papoké. Amikor másnap felkelt a nap, a templom már csak füstölgő rom volt. Megfeketedett kövek. A rések között megszilárdult olvadt arany. A szent függönyök szél által szétordott hamuja. A túlélő védők a felsővárosba, az utolsó erődítménybe vonultak vissza. De már nem volt remény. Nem volt élelem. Nem volt erő. A lábak nem bírták el a csoncsovány testeket. Néhány hét alatt az utolsó ellenállást is leverték. Giszkolai Jánost megadta magát, és láncra verve vitték Rómába, ahol évekkel később a börtönben halt meg, elfeledve. Simon Bar Giora a város alatti alagutakban próbált elrejtőzni, de elfogták, amikor hetekkel később előbukkant fehér rongyokba burkolózva, természetfeletti jelenségnek tettetve magát, hogy megijessze a rómaiakat. Nem vált be. Kivégezték Titus római diadalmenete során. Jeruzsálem elpusztítása szisztematikus és teljes volt. Titus elrendelte, hogy a várost az alapokig rombolják le. Minden házat lebontottak. Minden falat ledöntöttek. Minden tornyot elpusztítottak.
Csupán Heródes erődjének 3 tornyát hagyták meg, a legmagasabbakat és leglenyűgözőbbeket, állandó tanúbizonyságul az erőnek, melyet Róma legyőzött. 1 légió, a 10. fretens is maradt a romoknál állomásozva, hogy biztosítsák, senki ne próbálja meg az újjáépítést. Az ókori világ legszentebb városa római katonai táborrá vált, sátrakkal ott, ahol korábban paloták álltak. A katasztrófa számai szinte feldolgozhatatlanok. Józsefus állítása szerint 1.100.000 ember halt meg az ostrom alatt, nagy többségük éhségben és betegségekben. A modern történészek ezt a számot esetleg túlzónak tartják, de egyetértenek abban, hogy a veszteségek katasztrofálisak voltak, bizonyosan több százezerre rúgtak. 97 000 túlélőt vetettek rabszolgaságba. A legfiatalabbakat és legerősebbeket Egyiptom bányáiba küldték dolgozni, ahol a várható élettartam hónapokban volt mérhető. Másokat szétosztottak a provinciák között, hogy gladiátorjátékokon halljanak meg, a római tömegek szórakoztatására. A 70 év felettieket és a halálos betegeket egyszerűen a romok között hagyták meghalni. Rómában Vespasianus és Titus a következő évben nagyszabású diadalmenetet ünnepelt. Jeruzsálem zsákmányait aranyozott kocsikon mutatták be a főváros utcáin. A hétágú arany menórát, a kitett kenyerek asztalát, az ezüst kürtöket és a tóratekercseket körmenetben vitték a tapsoló és virágokat szóró tömeg előtt. Simon Bar Giorát láncra verve vonszolták a diadalmi kocsik után, az egész úton ostorozva, majd nyilvánosan megfojtották, amikor a menet a fórumhoz ért. Titus tiszteletére diadalívet emeltek, és a mai napig látható rajta a dombormű, mely a lerombolt templom szent tárgyait cipelő római katonákat ábrázolja. De Róma nem értette meg, mit pusztított el. A templom nem csupán egy épület volt. Egy egész civilizáció gravitációs középpontja volt. Minden felnőtt zsidó férfi az ismert világ bármely pontján évi fél sekel adót fizetett a fenntartására. Zarándokok a Mediterráneum minden közösségéből, Babilonból, Rómából, Egyiptomból, Kis-Ázsiából utaztak oda a 3 fő ünnepre, Pászkára, Pünkösdre és a sátoros ünnepre. Ez volt az a hely, ahol ég és föld találkozott. Ahol Isten jelenléte lakozott népe között felhő és tűz formájában. Ahol a bűnökért való engesztelés áldozati vér által lehetséges volt. Ahol a főpap évente egyszer belépett a szentek szentjébe, hogy közben járjon az egész nemzetért. A templom nélkül hogyan maradhatna fenn a zsidóság? Hogyan mutathatnának be áldozatokat? Hogyan nyerhetnének bocsánatot? Hogyan találhatnák meg Istent? Íme, amit Róma nem tudott elpusztítani. Az ezt követő évtizedekben a tengerparti Jamnia városában összegyűlt rabbik teljesen újra fogalmazták a zsidó vallási gyakorlatot. Az állatáldozatot a napi 3-szori ima váltotta fel. A fizikai templomot a Tóra tanulmányozása helyettesítette, amely bárhol megtörténhetett. A családi étkezőasztal oltárrá vált. Az otthon szentélyé lett. A zsidó identitás, amely korábban egy meghatározott földrajzi helyhez kötődött, megtanult hordozható szövegekben és a világban szétszóródott közösségekben lakozni. A katasztrófából kiemelkedő rabbinikus judaizmus ellenállóbbnak bizonyult bármely kő vagy bronz szerkezetnél. 2000 évvel később is él, minden kontinensen gyakorolják. Az első keresztények számára a templom pusztulása más és felkavaró profétai jelentéssel bírt. Évtizedekkel korábban a názáreti Jézus megjövendölte, hogy azok a pompás kövek le fognak dőlni. Márk evangéliumában, amikor a tanítványok a templom nagyszerűségét csodálták, Jézus azt válaszolta, hogy nem marad kőkövön, amit le ne rombolnának. Lukács evangéliumában sírt Jeruzsálem felett, és azt mondta, hogy ellenségei sánccal veszik körül, ostromolják és mindenfelől szorongatják, és nem hagynak kőkövön, mert nem ismerte fel látogatásának idejét. A tanítványok nem tudták elhinni. Lehetetlennek tűnt. A templom túl nagy, túl szilárd, túl szent volt ahhoz, hogy elpusztuljon. De minden szó ijesztő pontossággal beteljesedett. A pusztulás dátuma szintén mély elmélkedést váltott ki a zsidók és keresztények körében. A templomot Áv hónap 9. napján gyújtották fel. Pontosan ugyanazon a napon, amikor a hagyomány szerint az első, Salamon-féle templomot a babiloniak Nabukodonozor alatt elpusztították, több mint 650 évvel korábban. Véletlen vagy gondviselés? Sokak számára lehetetlen volt figyelmen kívül hagyni a mintát. Áv 9-e a zsidó naptár legszomorúbb napjává vált, a böjt és a gyász napjává, melyet a mai napig megtartanak.
Ma, 2000 évvel később, milliók látogatják még mindig az egyetlen töredéket, amely túlélte azt a pusztítást, a nyugati falat, melyet siratófalként is ismernek. Ez nem is volt része magának a templomnak. Csupán egy támfal volt, egy tartószerkezet, melyet Heródes építtetett, hogy kibővítse a fennsíkot, ahol a templom állt. De ott a világ minden tájáról érkező zsidók kis összehajtogatott papírokra írt imáikat helyezik el az ősi kövek közé, sírva olyasmiért, amit soha nem láttak saját szemükkel, de mégis úgy éreznek, mintha tegnap veszítették volna el. Áv 9-én minden évben felolvassák a síralmak könyvét a zsinagógákban szerte a világon. A gyász nem ért véget. A 70. esztendő ostroma nem csupán egy város vége volt. Ez volt az a pillanat, amikor egy egész népnek meg kellett tanulnia hordozni hitét fizikai hely nélkül, ahol elhelyezhetné. A templom kézzelfogható, látható, pompás volt. Meg lehetett érinteni, csodálni, látogatni. Ami utána jött, az láthatatlan, hordozható, elpusztíthatatlan volt. Talán ez a pusztítás legkülönösebb öröksége, kikényszerítette valami olyasminek a létrehozását, amit egyetlen sereg sem égethetett el, amit egyetlen császár sem hódíthatott meg. Jézus évtizedekkel korábban megmondta, hogy nem marad kőkövön. A tanítványok nem értették. Lehetetlennek tűnt. A templom túl nagy, túl szilárd, túl szent volt. Egyes blokkok többet nyomtak, mint a modern hadihajók. Az alapok tucatnyi méterre nyúltak le a Móriá-hegy élő sziklájába. Nemzedékek szentelték életüket annak az építkezésnek. És mégis, minden szó szerinti pontossággal beteljesedett. Nem maradt kőkövön. A római katonák, keresve az olvadt aranyat, amely a tűzvész alatt a fugák közé folyt, minden egyes blokkot szétbontottak, egyenként, emelőkkel és nyers erővel. És talán ez az egész történet legfelkavaróbb részlete, valaki tudta. Valaki figyelmeztetett. Valaki sírt azok felett a falak felett, mielőtt az első római légió átlépte volna Júdea határát. A figyelmeztető szavakat figyelmen kívül hagyták, kigúnyolták, elfelejtették. Akik hallották őket, azt hitték, túlzás, metafora, lehetetlenség. Amikor a tűz végül felemésztette a szentélyt, azoknak, akik emlékeztek rájuk, már nem volt hangjuk a kiáltáshoz. Jeruzsálem ostroma az ókor egyik legtragikusabb eseménye marad. Nem csak a halottak száma miatt, amely vetekszik a történelem legnagyobb katasztrófáival. Nem csak a brutalitás miatt, amely még a veterán rómaiakat is megdöbbentette. Hanem azért is, amit az emberi pusztítási képességről, a belső megosztottság pusztító áráról, és mindannak törékenységéről árul el, amit állandónak és örökkévalónak tartunk. Jeruzsálem szent volt, védett, örök. Állítólag maga Isten lakozott ott. És 5 hónapnyi borzalomban eltűnt. Maradt egy fal. Maradtak az ősi kövek, ahol kezek remegnek és könnyek hullanak 2 évezrede. Maradt egy templom emléke, amely létezett, és egy népé, amely megtanult nélküle túlélni. És marad, akinek van füle a hallásra, egy hang visszhangja, amely figyelmeztetett, hogy ez meg fog történni, évtizedekkel azelőtt, hogy az első fákját meggyújtották volna. Senki sem hallotta meg időben. De a kövek emlékeznek.